Az is lehet, hogy majd ha külön költöztünk, nektek adom a patkányt, mert ezt nagyon szeretik. Szerintem is. A feje se látszik. Majd veszek másikat az miénknek. Mennyi volt? Várjál. Na, Patkányfarka nagyon érdekli. persze, az a lényeg. Valamelyik nap, tegnap, vagy mikor? Farkánál fogva szaladgált vele, rángatta maga után, és úgy Reggel szaladgált is. vele. Reggel is. Most zavarban van, mindenki őt nézi. Lehet zavarja kicsit a fény is. Legalább jobban lát. Persze. De mi van cic? Ügyes. Cic. Tegnap nem láttátok. Felült az ölembe, és ott aludt. Futás! Ott van az eki. Már elment a kedve. Ott az eki. Leült. Ott az eki. Itt patkány. Nem megér, az a patkánya. Ez tényleg patkány. Na, Ikeába vettük. nekünk is van fehér. Na, hadd menjek föl. Nem, olyan kicsi van nekünk, nekem van kicsi fehér. Az is Ikea patkány, de ez nagy Ikea patkány. Nagy Ne- patkány, ez ne-